Az ember így összegzi élete vége felé a, az életét, és hát találtam egy időskori írást, a Gyökösi Bandi bácsi egy református lelkész volt, de pszichológus is, Újpesten élt, működött, én nem ismertem személyesen, zarándokoltak hozzá, úgy mondják, Na most ő írja ebben az időskori visszaemlékezésében a saját életéről, hogy ment az utcán már idősen, és egyszer csak valaki jött vele szembe, és úgy megragadta a karját, és azt mondta, hogy tudja, 40 vagy 50 évvel ezelőtt én hallottam a szószékről önt, már a Bandi bácsit, és én nem felejtek el, egy szó maradt meg bennem, de hát az nagyon az a szó, hogy mégis. Hogy nekem mégis szeretnem kell, nekem mégis meg kell bocsájtanom, nekem mégis újra kell kezdenem, mégis folytatnom kell. És akkor a Bandi bácsi magára maradt, és ugye elment tovább, bandukolt, és elkezdett gondolkodni, hogy Úristen, 50, 60, 40, 50, 60 év szolgálat, és ebből maradt egyetlen egy szó. Ez a mégis és akkor azt mondja, hogy de hát nem baj, nem baj, neki jelzés értéke van. Nem baj, hogy csak egy szó maradt, mert ez a szó akkor ebben valami több van, valami több lett. Ő azt mondta, hogy az Isten lelke. És hát akkor azt nem én mondtam, akkor azt én velem mondatták. És akkor Ebben a szóba ez a szubstancia, ez a, ez a többlet, ez a plusz, ez az Isten lelke, ez elindul valahonnan, és úgy eltalál valakit, nem szívenüt, de érint, és akkor talán ettől az egy szótól irányt vált az élete is. És akkor ugyanebben az idős visszaemlékező könyvben egy Viktor Hugo verset idéz, nem mondom el, nem is tudom, ő se írja le, csak úgy nagyjából arról szól, hogy egy győztes csata után a tábornok megparancsolja szán segédjének, hogy egy fogoly katonának adjon vizet inni. És amíg parancsra a szánsegéd lecsavarja a kupakot a kulacsról, addig az ellenséges fogó is előveszi a karabéját, hát nem tudom, hogy hogy került oda, a motozás, még nem, nem voltak olyan éberek, mindegy, rálő a tábornokra. De a vers így végződik. Adj neki mégis inni. Ez a mégis szó, hát azóta el lett rontva az életem, mert bármit olvasok, plakátot, megyek az utcán, úgy ugrik elém ez a mégis szó, hát például itt van ez a film cím, ugye, hogy mégis kinek az élete, vagy a nagyon ismert mondás, ugye, a, és mégis mozog a föld. De ha csak a magyar költészet, hevenyészve, csak innen-onnan egy-két verset előveszek, hát vettem az ápiszba, a papírbólba négy ilyen szöveg kiemelőt, ilyen sárgát, kéket, zöldet és rikító lilát is, és áldan húzogatom, agyon van preparálva minden könyvem, mert így ugranak ki a könyvből a mégis szavak, Vegyünk csak egy-kettőt, Vörösmarty például, kettő is, két mégis is van a gondolatok könyvtárban, és mégis Mégis fáradozni kell, előttünk egy nemzetnek sorsa áll, ha azt kivítuk a mély süllyedésből, s a szellemharcok tiszta sugaránál olyan magasá tettük, mint lehet, mondhatjuk térvén őseink porához, köszönjük életáldomásodat, ez jó mulatság, férfi munka volt. Adinál is kétszer, sajátkozza, százszor pusztasz er, mégis győztes, mégis új, és magyar József Attilánál mennyi, ma, mennyi mégis van, magyar is mennyi, azt mégis magyarnak szám kivetve. Lelkem sikoltva megriad, édes hazám, fogad szívedbe. Hadd legyek hűséges, fiad, stb. stb. Radnótinál, bolond ki földre rogyván, fölkél és újra lépked, svándorló fájdalomként mozít bokát és térdet, de mégis útnak indul, mint aki szárnyemel. emel. Az egész hitemet tulajdonképpen Radnóti után én tulajdonképpen Pilinszky Jánosnak köszönhetem. Azt se tudtam, eszik vagy isszák, még nem volt annyira idézőjelben divatba. A központi antikváriumban volt egy évanéni, nemrég temették, sajnos nem tudtam menni a temetésre, mert a központi antikváriumtól körülbelül 20 méterre volt egy önálló estem a Nemzeti Múzeummal szembe. Az évanéni mutatta, hogy van itt egy költő, és van egy vers, és rám gondolt, hogy hogyan érezhette meg, nem tudom. Egy indirekt vers, a szenvedély, egy Szentvedély Margolyára az a címe, de hát nincs is benne az, hogy Isten, de de de. de, de, de. Tényleg valahol ez suhint, a hit kegyelme itt suhintott meg. Azt mondja, csak produkciómentesen csak idézem, azt mondja, a tengerpartot járó kisgyerek mindig talál a kavicsok közt egyre, mely mind öröktől fogva az övé, és soha senki másé nem is lenne, az elveszíthetetlent Markolásza egész szíve a tenyerébe lüktet, oly egyetlen egy kezében a kő, és vele ő is olyan egyedül lett, nem szabadul már soha többét tőle, a víznek fordul, s messze elhajítja, hangot sem ad a néma szakítás, egy egész tenger zúgja mégis vissza, és az örökkételkedő kosztolányi dezső a hajnali részegségben, a végére eljut odáig, hogy úgy érzem én, barátom, hogy a porban, hol lelkek s göröngyök közt botoltam. Mégis csak egy nagy, ismeretlen úrnak vendége voltam.